Ukrajnát támogató nyilatkozatot fogadtak el a NATO külügyminiszterei, de romániai csúcstalálkozójuk második napján az ukrajnai háború három partnerországa Bosznia-Hercegovinára, Grúziára és Moldovára gyakorolt hatására összpontosítanak. Mindhárman fogadtak be menekülteket, és a háború gazdasági és energiaellátási következményeivel kell szembenézniük, különösen Moldova. Jens Stoltenberg, a szervezet főtitkára úgy fogalmazott, a NATO és az önök országai közötti találkozó az erős és növekvő együttműködés mutatja ebben a kihívásokkal teli időszakban. A NATO-i szövetségesei évek óta támogatást nyújtanak mindhárom partnerországnak, többek között a kapacitásépítés, a reformok és a képzés terén, hogy megerősítsék biztonsági és védelmi intézményeiket. Ukrajnához hasonlóan Grúzia is ígéretet kapott a NATO tagságra, de az Oroszországgal való szoros kapcsolat öröksége megnehezíti törekvését. A kétnapos konferencia foglalkozik Svédország és Finnország tagsági kéremével, valamint a Fekete-tengeri térség biztonságával és stabilitásával is.